Vörös Sándor. Adagyó. Szállnak a vadlibák. Szállnak. A gyermeklánc fűkelyhe becsukódik. Bugyrot cipel a nénike. Édesem messzire ment. Megkérdezzem a nénikétől, hová ment az édesem. Hová ment? Csak a vadlibák láthatják meg őt csak a gyermekláncfű szólhatna róla. A csókot festi kékre az eget. Szemet színétől zöldülnek a fák. Nélküled üres minden képkeret, és világtalan az egész világ. Múltkor a kertembe egy fiú jött. Gyümölcsöt hozott a kosarában. Kék ruhában jött, mint a napsugár. Kék ruhád eszembe jutott. Csupasz volt a nyaka íve. Mosolygott, nézett hosszasan, gyümölcsöt hozott, mint fanyar volt. A madaraktól kérdezt, hova lett. A csókot festi kékre az eget, szemet színétől zöldülnek a fák. Nélküled üres minden képkeret, és világtalan az egész világ. De rég nem láttam kék szemedet. És hogy fölébredtem egyszer éjjel, a bokorról két mérges bogyó bámult rám, sötét a sötétből. De boldog voltam én veled. Egy kövér ember jött szembe az úton. Bő volt nekem a köpenye, bő volt neki a bánatom. A csókot festi kékre az eget. Szemet színétől zöldülnek a fák. Nélküled üres minden képkeret. És világtalan az egész világ.